Ahogy az várható is volt, a héten megérkeztek a dohánypalánták, úgyhogy itt az ideje, hogy nekilássunk a föld elkészítésének. Ez egy több lépéses folyamat lesz, az istállótrágya szétszórásával kezdjük, majd a gróberezés, a műtrágyaszórás, majd a gyomírtó kijutatása, végül pedig a kultivátorral elsimítjuk az egészet. Itt látható maga a parcella felülről. Az volt a terv, hogy felosztjuk akkora fogásokra, amiket a Tifon egyszerre meg tud locsolni, és ezeket egyesével előkészítjük, majd de még a következőn dolgozunk, addig az előzőt locsoljuk közben. Ugyanis túl száraz lett volna. Ha így belerakjuk a palántákat, akkor azok nem maradnak életben. Ahogy az első ilyen fogás kész lett, aznap éjszaka rögtön esett 25 mm eső. Ezzel megoldódott az első öntözés, és értelmetlenné vált, hogy további 3 részre osszuk a maradék földet. Úgyhogy ezt a részt egyben fogjuk megművelni. Ezt már úgy csináljuk, hogy ti is lássátok. Szóval először az istállótrágya. Ez tojótyúkoktól származik. Szokták mondani a főzőműsorokban, hogy mennyire kár, hogy nem találtak még fel olyan eszközt, amivel a videókban illatokat lehet átvinni. Én most azt mondom, örüljetek neki. De hogy egy kicsit mégis megpróbáljam érzékeltetni milyen, pont mint ez a Sardinia konzerv, csak jóval messzebbről érződik, és sokkal intenzívebb. A szemfülesebbek észrevehették ezt a kisebb kockát itt a szélén. Ezt tavaly még valaki más használta, ezért más színű. Van még egy érdekes dolog, amire felhívnám a figyelmet. Ezt a részt tavaly még szántották, hagyományosan ekével. A többi utoljára 2017-ben volt felszántva. Azóta csak tárcsa, illetve Gruber dolgozott a 10 cm alatti rétegekben. Közben megérkezett az utolsó alkatrész is a rendszerhez. 100 méteres kétszalos cső. Pontosabban a nagy tekercs 100 méter, a rövid pedig 11 méter. Ezt ajándékba adták hozzá.
Még néhány utolsó simítás, és minden készen is áll a használatra. Lesz itt egy ilyen biztonsági kamera is. A villanykört a foglalatában lehet betekerni. Ilyen minőségű videót készít, ami nyilván nem jó, de nem is tragikus, ahogy annak idején Csernobülben is mondták. Beiktattunk még egy műveletet. A sok zöld tömeg miatt ezt a kis tárcsát, ami csak 1-2 cm mélyen ment, hogy apróbbak legyenek a szármaradványok. Ezután jött a Gruber, nagyjából 25 cm mélyen,
utána a műtrágya, majd a gyomírtó. Ugyanis kiültetés után a dohányban nem lehet írtani a kétszikű gyomokat, csak kapával. Ezért igyekszünk a minimálisra csökkenteni a számukat már előre. Végül pedig ezeket kicsit beledolgozzuk a földbe a kultivátorral. Ha már itt a kút, és szükség van vízre a permetezéshez, adja magát a helyzet, hogy lemérjük, mennyi a búvárszivattyú percenkénti kapacitása. Ide nagyon jól illik ez a régi Family Guy részlet. Kris, szerinted lehet inni egy ilyen tömlőből? Persze, fatár, víz van benne. Jó, akkor nyisd ki bátran, már szomja halok. Kösz szépen, vizes lett az ingem. Lássuk, mennyi idő alatt lesz tele a 600 literes permetező. Itt is majd valamit ki kell találni, hogy elég legyen egy ember a permetező feltöltéséhez. ...80 másodperc, vagyis másodpercenként 7,5 liter vizet pumpál. Tehát percenként körülbelül 450-et. A permetezés után, vagy inkább azzal egy menetben jön a kultivátor. Egyrészt, mivel minél előbb bele kell kavarni a földbe a szert, másrészt így pontosabban látszik, hogy hol kell menni a permetezőben.
Ezzel készen is állunk a palántázásra. A palántákat a dohánygyárban állítják elő, fóliasátorok alatt. Ilyen tálcákba ültetik a magukat, egy speciális ültetőközegben. A fóliasátorok alatt 30-40 cm-nyi medencék találhatók, amik tele vannak vízzel, és ezen úsznak ezek a palántás tálcák az életük első 2 hónapjában. Közben időnként visszavágják a teteiket, hogy egyformán fejlődjenek. Amikor elérik a megfelelő méretet, akkor osztják szét a termelők között. A tálcákat úgy alakították ki, hogy a lehető legegyszerűbb legyen számolni a palántákkal. Vagyis így 19 lyuk van, így pedig 11. Tehát összesen 209 lyuk található rajta. Természetesen ebből a 209 magból nem mindegyik csírázik ki. Van amelyikben csak 200, van amelyikben 160 palánta fejlődik ki végül. Ezért úgy számolják, hogy egy ilyen tálcában átlagosan 180 palánta fejlődik ki teljesen. Így néznek ki a kifejlett palánták kiültetés előtt. Egy 4 soros géppel dolgozunk, ...70 cm-es a sorok közötti távolság, és 70 cm-re vannak a palánták a soron belül is egymástól. ...600 méter/órás sebességgel haladunk, tehát óránként 420 palánta kerül minden sorba. Vagyis a 4 sorba 1680. Szóval másodpercenként kb. 0,45. Összesen 505 ilyen tálcányi palánta van. Nagyon sokfajta dohány létezik a világon, de az E-agrárban csak 3 közül lehet választani. Az Oriental, a Virginia, illetve ez, ami nekünk is van. Ennek a neve Burley. Ezt így Szerbiában se leírni, se kimondani nem tudják. Az ilyen helyzeteket pedig általában úgy oldják meg, hogy kicserélik olyan betűkre az ismeretleneket, amiket ki tudnak mondani. Ezért itt nálunk Burley-nek nevezik. 50 sort tud a vízágyú egyszerre locsolni, ezért a 24. sor után kihagytunk 2-t, hogy a vízágyú kocsija, illetve a traktor elférjen benne. Ezért van felszerelve a traktor elejére ez a hosszú léc, hogy pontosan 2 sor maradjon ki. Aztán értelemszerűen 48 sor után ismét egy út következik.
Itt már keresztben is össze lesznek kötve az utak egymással. Ez egyszerű megoldani, egyszerűen csak addig nem raknak oda palántákat, akik a gépen ülnek. Ezután átmentünk a másik szélére, és ugyanígy megcsináltuk a 24 sort. A második napon felszereltünk a palántálógép hátuljára ilyen takarókat, amik betonvasból készültek rohamtempóban, hogy ne maradjanak annyira éles vájuk a sorok mellett. Összesen 161 sor lett. Az utolsó 2 út között kicsit szélesebb hely maradt, de majd ezt is megoldjuk valahogy. Végül 4 napot vett igénybe összesen, mire kész lettünk. Így látta a biztonsági kamera az utolsó napot.
nem kellett használnunk az öntözőrendszert, de ha nem lesz hamarosan eső, akkor be kell vetnünk. Iratkozzatok fel a csatornára.